A látásjavító technológiában igazából az elmúlt évtizedben egy hihetetlen fejlődésen ment át, és alapvetően, amikor 20-30 évvel ezelőtt az egész technológia indult, akkor igazság szerint csak a távoli látást tudták korrigálni. Manapság lehetőség van az orvosószemüveg korrigálására is. Alapvetően ugye a műtétet egy alkalmassági vizsgálat előzi meg, amikor gyakorlatilag a személyzeti állapotát felmérjük, teljesen a dioptriától kezdve különböző paramétereken át, amelynek alapján el tudjuk dönteni, hogy alkalmas az illető szem a műtétre vagy nem. A műtét alapvetően csepp érzéstelenítésbe történik, szóval fertőtlenítés, pár csepp érzéstelenítő, és igazából egy pár perces beavatkozást jelent. Fájdalom szempontjából az első 2-3 óra az, ami egy picit kellemetlenebb tud lenni, de igazából több nem. És az első 24 órában homályos, egy picit a látásra, de 24 óra után gyakorlatilag a távoli látás az eléri a 100%-ot az eseteknek a döntő többségében. Van-e olyan dioptria szám, aminél nem lehet ezt a műtétet elvégezni? Alapvetően a mi gépünk tudja a legszélesebb tartományt, ami ma a világon elérhető. Ez +6 és -14 között helyezkedik el ez a kezelési tartomány. Természetesen figyelembe kell venni a szemnek a görbületét, szemnek más paramétereit. A rövidlátás esetén van egy természetes romlás. Alapvetően elfogadott szám, ez egy 10 dioptria évente. Szóval magyarul megcsinálják ma valakinek a szemét 35 évesen, és 10 év múlva lesz egy -1 dioptriája, az teljesen természetes, de ugyanakkor viszont azt az 1 dioptriára is van korrekciós lehetőség 10 év múlva. A távollátás esetén ezek a plusz dioptriákat értjük, itt picit korlátozottabb a mozgásterünk, itt +6 dioptriáig végezhet el a beavatkozás, picit hosszabb a gyógyulás, egy picit nehezebben működik minden, de alapvetően nagy eredményekkel. Ez pillanatilag a világon a legbiztonságosabb műtét. És hát mindenkinek ajánljuk, aki szemüveggel rendelkezik és szeretne tőle megszabadulni.